Ciao, Freddy! Szia, Bonnie! Nem láttad az éjjelőrt? Már megint nem viseli a jelmezét. Hát ismered! Ja, de meg fogjuk találni. Ez csak nehézkes azzal a Freddy maszkkal, amit visel. Hát, mint látod, itt nincsen, de miért nem nézed meg valahol máshol? Éjjelőr! Szűrtugom a picsát! Kurva! Várj, láttad az éjjelőrt? Az az éjjelőr, Dan! Nem, az csak Freddy. Nem, csak megint azt a fasságot csinál azon a Freddy maszkkal. Tudod, azt hiszik, az arcra ismerjük el. A faszom! Ha ő Freddy, akkor miért villog azzal a telinemet lámpával a pofámba? Hát, egyértelműen beszaradtad. Beszaradtam! Kitépem a szemed! Foxy, nyugodj le! Nem! Én vagyok az egyetlen az Isten betejön, aki átlátszik a fasságon! Baromboly, mondd meg nekik! Nem igazán érdekel, hogy Freddy-e. Csak meg akarom kaparintani az édes, lédús, kétás elemeit. Elegem van ebből! Mutasd meg nekik, hogy te vagy az éjjelőr! Az csak egy kellig. Tudod mit? Hol van Freddy? Nem lehet két Freddy, ugye? Freddy! Na! Most már két Freddy van a szobában! Zsír. Bonnie, úristen, pofán baszlak! Várjam, mi folyik itt? Az éjjelőrt keressük. Ő az éjjelőr! Szerintem az Freddy. Uram, atyám, te vagy Freddy! Harris! Hosszom ebben, elégtem. Nem értem, mi olyan bonyolult ebben. Bonnie, figyelj! Várjál, mennyi az idő? Helen Girl, mennyi az idő? Kávé 59. 59! Ő az éjjelőr! Az éjjelőr? Az éjjelőr! Elemek? Nem, én Freddy vagyok, ugye srácok? Ó, Istenem!